Sziasztok! Üdvözlök mindenkit itt a Klasszik Kaszni legújabb adásában. Én Bálint vagyok, és ez itt egy 66-os Trabi. Jogosan merül fel a kérdés, hogy miért csinálunk videót egy harmadik Trabiról is, ha már korábban kettőt bemutattunk. Hát azért, mert ez egy 66-os, korai szériás példány, ami a pedálgumin és a kézifékkaron kívül gyakorlatilag semmiben nem hasonlít a későbbi példányokhoz. Ezeket a korai 601-eseket még a 600-asak műszerfalával szerelték, melyekre már modernebb, korszerűbb, trapézformájú műszert illesztettek. A váltó ugyanúgy működik, mint a későbbi modelleken. Lenyomom 1-es, föl 2-es, magam felé 3-as és fölfelé 4-es. A hátramenethez a váltókart benyomjuk és lenyomjuk. A későbbi Trabikkal ellentétben ennek a kapcsolói még nem kör alakúak voltak, hanem úgynevezett zongora gombokat kapott. Itt állíthatjuk a fényeket, illetve az ablaktörlő lapátjait. További érdekesség, hogy Berlin típusú rádiót kapott, ez akkoriban extrának számított. Ezeket a tulajdonosok az autótól külön vásárolták meg, a Berlin rádiók a púpos Wartburgok kiegészítői voltak. Akárcsak a későbbi 601-es Trabikat, ezt is egy kétütemű kéthengeres erőforrással látták el, viszont ez még csak 23 lóerő leadására volt képes. A korai 601-esek egyik további érdekessége, hogy ezeket még a P50-esek és P70-eseknek szánt benzinszintmérő pálcával látták el. Ami viszont a korai és késői Trabantokban is azonos volt, hogy egyikbe se szereltek AC pumpát, ezért az üzemanyag motorba való juttatása a gravitáción múlott. Trabant az örök szerelem volt. Én édesanyám Trabantjába születtem bele, ami egy ennél sokkal újabb kombi Trabant volt, a klasszikus, csontszínű, tipikus egyen Trabant a 80-as, 90-es évekből. Mióta megtanultam, hogy a kutya után a Trabant az ember leghűségesebb társa, itt nem volt kérdés, hogy nekem is Trabantom lesz, hogy az első autó az mindenképp, az első is ugye Trabant lett, ennél egy sokkal fiatalabb darab, az egy 88-as évjáratú, amit a mai napig napi szinten használok, de valahogy úgy voltam gyerekként, hogy mindig az érdekesebbek, mindig a különlegesebbek vonzottak. Tehát amikor én kisgyerek voltam a 90-es, 2000-es években, Budapest még tele volt Trabanttal. Az utcán nem ment oda az ember minden Trabanthoz, főleg nem egy négyüteműhöz nem ment oda, de ami olyan más volt, mondjuk még gömbölyű Trabant volt, vagy még a kipufogó egyenesen jött ki a végén, vagy még valahogy olyan furi volt, hogy csúcsos lökhárítója volt, vagy szürke ablakgumijai, ahhoz úgy odaléptem gyerekként, hogy megszagoltam, és már feltűnt, hogy más az illatuk. Valahogy azok olyan mások, olyan régiek, olyan furcsák, olyan nem klasszikus Trabantok. Hát valahol ott fogant meg a gondolat, hogy később én szeretnék egy korait, különösen, hogy kezdtem úgy érezni, hogy a régi Trabantokon minden szép, amit az újon már elrondítottak, amik persze jobbak lettek sokszor ettől, de valahogy már olyan modernebbek, olyan műanyagabbak, olyan fekete, olyan modern, nem annyira fém, nem annyira alumínium, mint a korábbiakon a díszítések. Úgyhogy valahol innen indult a vonzalom, hogy én szeretnék egy régi Trabantot. Hogy miért pont 601-es, ez egy jó kérdés, mert amikor az ember veterán Trabantra gondol, először az 500-as, 600-as, P50, P60 vonal az, ami beugrik. Ez nálam is így volt egész addig, amíg nem ültem egy P50-esben, és rá nem jöttem, hogy hát az olyan rettenetesen szűk és kicsi, és nem lehet lehúzni az ablakát, hogy nekem valahogy a 601-es az közelebb áll a szívemhez. Hát valahogy így jött a megfogalmazódás, hogy 64 és lehetőleg 66 közötti Trabantot szeretnék, aminek még fehér a műszerfala, ami még minden olyan korai. Úgyhogy innen indult. Hát én körülbelül 5-6 évig keresgéltem ilyen Trabantot, abban a korban, ez ugye a 2000-es évek második fele, amikor még bőven voltak eladó Trabantok. Nem feltétlenül koraiak, ezek ritkábbak voltak, és többnyire át voltak alakítgatva.
Ahogy ez is egyébként, ez is átesett ezen a fiatalító kúrán, hogy úgy mondjam, amit a 70-es, 80-as években elszenvedtek a régebbi Trabantok. Végül belebotlottam egy hirdetésbe, ami először úgy tűnt, hogy nem fog összejönni, hogy ez nem lesz az én autóm. Föl is hívtam rögtön, kiderült, hogy már indulnak érte Szentendréről, hát gondoltam is, hogy na basszus, mondom, lecsúsztam végre egy normálisról. Ennyibe maradt a történet, aztán kb. 2 hónap múlva kaptam egy e-mailt az eladó sráctól, aki ennek az autónak az egyik örököse volt, hogy még megvan az autó, nem vitték el, hogyha gondolom, akkor pattanja a kocsiba, menjek el, nézzem meg. Így is tettem, elmentem, megnéztem. Először húztam rá a számot, mert minden már úgy meg volt piszkálva. Nem voltak meg a dísztárcsák, nem volt meg a rács az elején, nem voltak meg a narancsszínű búrák, de hát mit vár az ember egy olyan autóról, amin kb. Minden csereszabatos az újabbakkal. Úgyhogy első körben ezek hiányoztak. Sokat vaciláltam rajta, de viszont gyári volt a küszöb, a hattyúnyak, semmi nem volt lakatolva soha, és nem is volt elrohadva soha. Cserébe ütött kopott volt az egész, és sok minden apróság hiányzott. Szóval picit körülnéztünk a házban, amit akkor ürítettek ki. Ugye a bácsi korábban elhunyt, aki volt ez az autó, és egész életében ez volt az egyetlen autója 44 éven keresztül. Ürítették ki a házat, és úgy elő-elő kerültek dolgok. Például a padláson az eredeti 2 részes kipufogó rendszer meg volt. Igaz, hogy repett lyukas állapotban, de meg volt mintának. Akkor előkerültek a dísztárcsa tartó peremek, amiket leütöttek a felniről. Ezek gyárilag hegesztve vannak rá. Előkerült tulajdonképpen minden, amitől ez öreg Trabant. Úgyhogy megfogalmazódott a gondolat, hogy vegyük meg, és hát mai szemmel röhelyes áron meg sikerült venni, hát ma már azért eléggé elszálltak a Trabantoknak az árai. Haza is vittük, természetesen lábon, mert úgy az igazi, hogy lábon megy haza a Trabant a vásárlás helyszínéről, nem tréleren, úgyhogy hazavittük a lábán. Igaz, műszaki nem volt rajta semmi, úgyhogy ez egy trükkös dolog volt, de meg sikerült oldani ráadásul hivatalosan. Úgyhogy hazament az autó, és hát én úgy terveztem, hogy ott is lesz. De szerencsére ez a vágyam hamar elmúlt, ugyanis hát mint kiderült, hogy forgalomban volt, annak ellenére, hogy úgy tűnt, hogy már forgalomból ki van vonva véglegesen, meg is volt ugye a rendszám az autónak, és szépen én műszakilag elkezdtem rendbe hozni, és eljutottam egy olyan szintre, hogy műszakilag már tökéletes volt, motorfelújítás, fékfelújítás, például az eredeti Simplex féket megmentettem benne, ami azt jelenti az országban én összesen 2 darab 601-es Trabantról tudok, aminek megvan a Simplex féke, tehát egykörös és Simplex, ugye egy munkahenger van az első fékeknél is. Ezeket is rendbe hoztam, felújítottam, és volt egy nagyon csúnya, ütött, kopott, tiritarka össze-vissza Trabant, amit elvittem műszakira, hogy át tudja miratni. Úgyhogy így került a nevemre, és aztán az ember nézeget, és arra jut, hogy hát ezt valahol bűncselekmény lenne restaurálni, felújítani ótés állapotra, ami az eredeti terv volt. Úgyhogy elkezdtem egy olyan dolgot kitalálni, amiről akkor még nem tudtam, hogy létezik, de azért nyugaton ilyen már létezik, hogy magát a patinát állítsuk helyre. Hogy maradjon meg az a fényezés, ahol javítva van, ott javítva van, maradjanak meg a repedések esetleg, a festék, ahol le van pattogzódva, hogy itt-ott egy picit ki van égve, meg van sérülve, stb. Hozzuk vissza az állapotot, mondjuk a 40 pár éves széthasznált állapotról, hozzuk vissza a 10 pár éves sokkal kevésbé széthasznált állapotra. Úgyhogy így született meg ez az autó, amire mondanám szívem szerint, hogy teljesen felújítatlan, ez így is van, nem volt felújítva soha, ez egész életében használatban volt, a mai napig én használom, legalább heti 1-2 alkalommal szoktam vele menni, de szépen a patina megőrzésével, és ezt próbálom a jövőben is megtartani rajta. Úgyhogy így került ez a kis Trabi hozzám, és a második tulajdonosa vagyok, úgyhogy jelenleg 54 éves, ami elég szokatlan. Igen, ahogy korábban említettem, sok minden hiányzott belőle. Akik megvették egyébként csodaszép régi parasztházat, amit borzasztóan lepukkant állapotban maradt a bácsi után, akik megvették azt a házat, még nekik is hagytam egy telefonszámot, ha esetleg előkerülne valami az autóból, akkor ne a kukába végezze, hanem inkább nálam. Úgyhogy például 2 év múlva fölhívtak, hogy hát vannak még cuccok a Trabihoz, ha esetleg érdekel, így kaptam meg az eredeti benzincsapját, ami még műanyag holland is, nem a 2 csavaros, így került elő az eredeti alumíniumlapátos ventilátorra. Rengeteg apró dolog, ami nem hogy évjárat helyes volt, hanem konkrétan ennek az autónak volt az alkatrésze, így aztán szépen ezek visszavándoroltak bele, hogy teljes legyen az összkép.
A felújítás során, már amennyire ezt felújításnak merem nevezni, ugye műszakilag teljesen rendbe raktam, tehát teljes fékrendszer felújítás volt. A váltójához semmit nem kellett nyúlni, az a mai napig eredet és vajpuhán tökéletesen működik, beleértve a szabadonfutóját is. A motorja kapott egy felújítást, kicsit már meg volt fáradva, a kompresszió hiányzott belőle, de még mindig egész élvezhető hangja volt például. Nyilván átalakították 12 voltosra, én visszaalakítottam 6 voltosra. Ez a mai napig tökéletesen működik, holott a veterán autós és főleg a trabantos társadalom 99%-a betegesen óckodik tőle. Tud ez jó lenni, megvannak a trükkjei, hogy mire kell figyelni a vezetékkapcsolatokra, a csatlakozásokra, dinamóra, feszszabályzóra, megfelelő töltés, ez egy tök élvezhető és szerethető dolog. Más kérdés, hogy nehéz hozzá izzót, akkumulátort venni. Úgyhogy az elektromos rendszere is igazából felújításra került, kívülről pedig nem, kívülről pedig megmaradt ez az eredeti patina, ez a 60-as évekbeli szag, ez a 60-as évekbeli élmény. A felkiáltójára emlékeztető neogótikus hátsó lámpa búrákról tudni kell, hogy nem csak hogy teli narancsszínűek a búrák rajta, hanem fordított kiosztásúak. Így középütt van a helyzetjelző, ahogy minden Trabanton, minden kétütemű Trabanton, viszont alul van az index és felül a féklámpa. A helyzetjelző úgy lesz piros, hogy egy piros színű üvegcsőt húztak a szofita izzóra. Ezt is másképp oldották meg. Mivel nagyon korán rájöttem, hogy én öreg Trabantot szeretnék, más nem volt panel gyerekként, mint hogy építsek egy modellt. Úgyhogy így egy akkor már kapható, de jóval modernebb Trabantot mintázóból alakítottam át egy korai évjáratnak jobban megfelelőt, és még került bele egy kis Trabant is, mert például a rácsa, az a benzincsapnak a rácsából készült, az igazi Trabant benzincsapjából, illetve a hátsó lámpája pedig az első indexbúrából lett kireszelgetve. Úgyhogy így épült modell, mint megrögzött modellező akkoriban, gyerekkoromban. Egy tény, a modell nem adja vissza azt a szagot, amit az igazi. Tehát teljesen más fenolgyanta alapú ragasztót használtak a Duraplast elemek elkészítéséhez, úgyhogy ezek a Trabantok büdösek. Olyan szinten büdösek, hogy az ember beleül, és 2-3 napig a hajának ilyen műanyag szaga van, hogyha nem mossa meg. Úgyhogy egy tény, hogy egy kicsit korlátozottá teszi a használatát, hogy úgy mondjam, főleg a nyári hónapokban, amikor süti a nap. Egyébként nagyon jó pofa élmény egy veterán találkozón megszagolni, és teljesen más, mint egy 80-as évekbeli újabb 601, és hát arról nem is beszélve, hogy milyen sok különbség van, ugye a trapézoid formák mindenhol megjelennek. Én elkészítettem a régi rendszámát, hogy még korhűbb legyen, erről eredeti dokumentumok is vannak, hogy 75-ben vették el ezt a CNS rendszámot tőle, ami az eredeti 66-os rendszáma volt. Természetesen ezzel már nem közlekedhet az autó, viszont van ma is érvényes rendszáma, B-s, ráadásul az is egy korai, mai szemmel nézve, és ez az autó is, ahogy a többi veterán autón, ez is bérelhető esküvőkre akár, úgyhogy bár szűkösebb a helykínálata, de én azt hiszem, hogyha valakit a nagypapa Trabantja idéz meg, vagy igéz meg, akkor ez egy jó választás lehet egy megfelelő fiatal párnak. Ha Balázs további autóit is megtekintenéd, akkor a NASVERDA nevű lejátszási listában a Volgát, Plymouth-t és Opel Olympiát is megtekintheted. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, ha tetszett a videónk, iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le legújabb klasszikusainkról sem. Sziasztok!